Sziasztok! Akkor folytatjuk a hármas kapcsolat kirakást, és akkor itt megint elmondom az elején, ők az a páros, aki életvitelszerűen együtt éli az életét, ők pedig azok, akik energetikailag kapcsolódnak, és a középső személy az, aki mind a két kapcsolatban ugyanaz, és az előző videóban megnéztük azt, hogy van jelenleg az ő kapcsolatuk. Kik azok, tulajdonképpen azt tisztáztuk, hogy kik azok, akikre érvényes most ez a videó, illetve milyen kapcsolatban vannak ők egymással, hogyan gondolkodnak egymásról, és akkor most folytatjuk azzal, hogy milyen érzések vannak bennük, hogyan éreznek egymás iránt, hát általában véve milyen érzések vannak, és tulajdonképpen, hogy hogyan alakul a kapcsolatuk, egyik is, meg másik is. Úgyhogy hozzá is kezdünk, megkérdezzük akkor, hogy akik együtt élnek, az ő kapcsolatukban milyen érzések vannak jelen, kettőt kérünk mind a két fél részére. Először a társ hogyan érez a középső személy iránt, hogyan érez. És a középső személy hogyan érez a társ iránt. Kérjék szépen most a szerelemre, mielőtt bármit mondanék, és a hűségre is. Hát tudjátok, az jött itt közben, ahogy ezeket kértem, vagy jöttek a lapok közben, hogy ez biztosan egy olyan karmikus kapcsolat, ahol a társnak meg kellene tanulnia az elengedést, és nem ezt a mérhetetlen ragaszkodást. És az elengedés az azt jelenti, hogy bátran szembe megyek minden világi dologgal, mert én hiszek a Teremtőben, és hiszek abban, hogyha ő engem ilyen nagyon megpróbál ebben a kapcsolatban, akkor annak oka és célja van, és én azon küzdök, hogy megfeleljek ennek a teremtői akaratnak. Mert itt azt látom, hogy ő viszont foggal körömmel ragaszkodik ehhez a kapcsolathoz, méghozzá úgy, hogy vagyis egyeseknél bemagyarázza magának, hogy ő benne milyen mély érzések vannak itt a másikkal szemben, és hogy milyen nagyon fontos és jó az ő kettejük régi megélése, és tehát ez ilyen már mániákusan érzékelem itt ezt a ragaszkodást, és erre mondom, hogy amikor ilyen nagyon erős valaki, hogy csak azért is én összetartom ezt a kapcsolatot, csak azért is én megmutatom, akkor ott mindig, amikor ez így jön, akkor ott mindig meg kellene nézni azt, hogy tényleg ez az égi akarat? Tényleg erről szól az élet, hogy nekem össze kell tartani? Nagyon jó segítséget tud adni, hogyha egy megfelelő, és kifejezetten így mondom, egy megfelelő asztrológushoz tud elmenni valaki, és megnézni, hogy mi az ő konkrét feladata, konkrétan párkapcsolatokkal összefüggően, tehát mi az tehát van-e neki ilyen elengedéssel összefüggő feladata, vagy, mint ahogy az én esetemben is például az elengedés az előző inkarnációkból jött, és viszonylag könnyen, ami másoknak nagyon nehezen megy, azt én viszonylag könnyen túlléptem. Nem mondom, hogy könnyű volt, és nem mondom, hogy fájdalommentes, csak pont azért, mert már sok inkarnáción keresztül ezt megéltem, és ez megmutatkozik egy horoszkópban is. Nagyon erőteljesen meg tud mutatkozni, és itt is azt javaslom, hogy aki úgy érzi, hogy ez rá érvényes, nála nagyon fontos lenne kideríteni, mert ha szembe megyünk, akkor azzal, hogy mi a dolgunk,
Például, hogyha az elengedés lenne a dolgunk, és mi kapaszkodunk, akkor elképesztően nehéz életsorsot hozunk magunknak. De ez a mi döntésünk. Lehet, erről szól a szabad akarat, hogy választhatjuk, csak hogy ezzel sokkal lejjebb csúszunk a rezgés szintünkkel ezen a létrán, és nem igaz, hogy ugyanoda meg a mennybe jutunk, amikor ilyenekért például, hogy én áldozatot vállalok, akkor majd a mennyországban megkapom a jutalma, mert ez nem így van. Ez a szörnyű valóság, de ezért érdemes lenne. Itt bocsánat, de ez nagyon azt érzem, hogy itt valaki a nézők közül ilyen nagyon fontos, hogy ezt most hallja, hogy nagyon szüksége lenne. És a középső személynél azt látjuk, hogy ő pedig olyan, mintha betegesen ragaszkodna ahhoz, hogy itt újra és újra ők ilyen viszonyba kerüljenek, vagy a harmadik félhez ragaszkodik, és ez rávetül erre a kapcsolódásra, vagy abban, hogy azt érzi, amit itt a másik fél, hogy ő mennyire kapaszkodik belé, pedig ő szabadulna. Na most itt megnézzük, hogy ezt most melyik az érvényes, és akkor itt a betegségre kérek most. A betegségre kérek. És a látogatásra. Igen, tehát, hogy itt inkább a második, vagyis az első az, hogy ő inkább a harmadik személyre gondol, és a vele való találkozásra, hogy ez a kapcsolat akadályozza meg, illetve a társa akadályozza meg konkrétan az, hogy ő a harmadik személlyel találkozzon, pedig ez a kapcsolat már rég kiüresedett, már rég csak a szokás tartja egyben őket, és a társára való tekintettel hanyagolja mondjuk a másik kapcsolatot, és tartja távol, és ott lehetséges, hogy nem tart be ígéreteket. Így aztán nem tud szeretetteljesen erre a kapcsolatra gondolni, illetve a társára sem tud szeretetteljesen gondolni, csak itt a kötelesség, és akkor itt én azt hiszem, hogy amit itt érzékeltem, hogy itt ilyen nagyon erős ragaszkodás energiáját, az megnyilvánul itt a középső személynél, hogy ő érzi, hogy őt minthogyha ide láncolták volna. És ha ilyen van, akkor ez nagyon nem lesz jó ott, amikor már erről átmegyünk a másik létezési formánkba. Ezért fontos, hogy a ragaszkodást meddig ragaszkodunk, és kinek mivel van összhangban. Na, megnézzük akkor a másik kapcsolatot, hogy ott hogyan éreznek egymás iránt, milyen érzések vannak. Milyen érzések vannak ott a fel nem vállalt kapcsolatban. Kettőt kérnék szépen, és akkor ott is először a középső személy hogyan érez a harmadik személy iránt, mit érez iránta. És a harmadik személy a középső személy iránt. Itt az látszik, hogy a középső személy nagyon mélyen kötődik ehhez a harmadik félhez, tehát nagyon erős a lelki kötelék kettejük között, és mint egyfajta vigasz van, vagy vigaszként jelenik meg az ő érzéseiben, és akkor az özvegy férfire kérnék szépen. És a lelkészre is kérek.
itt megint az mutatkozik meg, hogy ő nagyon szeretne itt találkozni, többet találkozni itt a harmadik személlyel, ez nagy lelki válságot okoz neki, ugyanakkor pedig nagyon mély megújuláson is mehető keresztül itt ennek a harmadik személynek a hatására, vagy hát ennek a kapcsolatnak a hatására, de mindenképpen itt a lelki élethez való hozzáállásában történik itt ez a hatalmas változás az ő esetében. És itt mondom el, hogy például láttam már olyan horoszkópokat, hogy például két embernél, amikor ők találkoznak, akkor egyértelműen mutatja az ha például tudjuk pontosan így óra percre, hogy mikor találkoztak, akkor egyértelműen tudja mutatni azt, hogy ők bizony sokszor azért találkoznak, hogy ők végre felszínre hozzák magukból a lelki életnek a bennük rejlő és eddig elbújt lelki életüket. Tehát, hogy ők elkezdjenek így, mint én is. Például nekem is ilyen volt, hogy kellett. És ahogy az ikerlángoknál van, az ő találkozásuk ezt aktiválja, hogy nekik muszáj beleállni ebbe az önismereti útnak nevezett valamibe, de valójában hogy a lélek fejlődésébe, és nem kikerülhető, ők nem tudják onnantól lerakni, nekik muszáj végigmenni ezen az úton. És olyan, mintha ez is ilyen hasonló jellegű lenne, nem mondom, hogy ez most így egy ikerlen kapcsolódás, csak azt mondom, hogy olyan átalakuláson, ilyen lelki átalakuláson megy keresztül ez a személy, ez a középső személy, mint amiről az előbb beszéltem, de ez bárkivel megtörténhet, ugyanis most 20-án ugye elindult egy új világkorszak, és bármennyire nem érezzük, de azért tudnunk kell róla, hogy egy következő 6-8 ezer év kapuját lépjük át, vagy léptük át 20-án, és az a 6-8 ezer évnek a kezdő pillanatában élünk mi, és ez a 6-8 ezer év pontosan erről fog szólni, hogy emeljük már meg a lelki tudatosságunkat, és ne akarjunk már leragadni az anyagba. És ő valószínűsíten, mint ahogy itt mutatják is a lapok, hogy ő mélyen befelé fordul, ő a személyiség, és ő érzékeli ezt az energiát. Míg a harmadik személynél pedig látjuk ezt az elképesztő szeretetet, ami újra és újra feltör benne, és akkor megkérdezzük, mit jelent itt a szerelem. És a váratlan öröm is. Ő benne ez a mély érzések ott vannak, az elkötelezettség ez iránt, a kapcsolat iránt, annak ellenére, hogy nem, tehát így nem sokat ad neki, már úgy értve nem sokat ad, hogy nem tudnak sokat találkozni, de valahogyan mégis ez a kapcsolat neki nagyon-nagyon értékes, még akkor is, hogyha időnként a féltékenység is megjelenik nála, mármint a meglévő harmadik, tehát a együttélős kapcsolatban lévő társal szemben, és még akkor is, hogyha időnként erőt vesz rajta a szomorúság és a bánat. Minden esetre itt én azt érzékelem, hogy ők ketten, mint ahogy a férfinál, a középső személynél lehetett azt érezni, hogy ő egy lelki síkon kapcsolódik ehhez a harmadik személyhez, ő is, a harmadik személy is valahogy ilyen a lelki kapcsolódást mutatja, így érzelmileg,
méghozzá az, hogy ilyen nagyon elkötelezett módon kapcsolódnak egymáshoz, mind a kettő. És amit mondtam az előbb, hogy bizony vannak emberek, akik ezért találkoznak, hogy ők felszínre hozzák a másikból a bennük rejlő lelki énjüket, illetve hogy pályára állítsák az életfeladatukon. Mert nagyon gyakran tapasztalom azt, hogy amikor sorozatos veszteségek érnek bennünket, akkor abból az egyetlen kivezető út az, hogyha elkezdünk rezgésszintileg, energetikailag emelkedni, és akkor ez az, ami aztán ezt a veszteség sorozatot le tudja zárni, és meg tudja szüntetni, márpedig ez a kapcsolat, amit az előbb láttunk, az nagyon is alkalmas rá. Na, és akkor megnézzük, hogy akik együtt élnek, az ő részükről a következő 1-2 hetes időszakban mi várható a kapcsolatukban, hogyan lesz az ő kapcsolatuk, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról a következő 1-2 hetes időszakban, erre vagyunk kíváncsiak. Mit tudhatunk meg? Hát itt a viták és veszekedések továbbra is meg lehetnek ebben a kapcsolatban, anyagiak miatt is. Lehet, hogy a társ lesz az, aki anyagiasabb, bár eddigiek alapján én inkább azt mondanám, hogy mindketten nagyon ragaszkodnak bizonyos dolgokhoz, nem tudnak veszíteni, nem tudnak elengedni, nem tudnak nagyvonalúak lenni, nincs meg bennük az a hit, hogy majd lesz helyette másik. És akkor itt valószínűleg az előbb nem véletlenül mondtam el azt, hogy a veszteségek bizony csak akkor tudnak megszűnni, ezek a nagyon rossz körülmények, hogyha mi elkezdünk ez egy önismerettel fejlődni. Na, megnézzük itt akkor, mi ez a bosszúság. A sok vita, talán amiatt is, hogy ebben a kapcsolatban kevés a szenvedély, kevés a tűz, vagy már régóta nincsen, de az is lehet, hogy a másik kapcsolati szenvedély és tüzek miatt. A lényeg az, hogy itt nagyon-nagyon sok a veszekedés, és ez a társ részéről sok fájdalmat, vagyis a társ emiatt sok fájdalmat él meg, és a veszteségre is kérek. Nem tudják, jelenleg úgy látom, hogy ők nem tudják még elengedni ezt a mérhetetlen ragaszkodást a semmihez, bocsánat, mert hogy itt emögött nincsen lélek, emögött nincsen semmi, csak a hétköznapi sivár valóság. Az, hogy olyan, mint amikor teszem egyik lábamat a másik után, de tulajdonképpen azt se tudom, hogy merre megyek, vagy mit csinálok, csak teszem egyiket a láb másik után. Volt az életemnek ilyen periódusa, tényleg, amikor megkérdezték, hogy vagyok, akkor pontosan ezzel a kifejezéssel válaszoltam, hogy teszem egyiket a másik után. És az egy olyan időszak volt, úgyhogy most ennek az energiáját érzékelem, és azért mondom ezt, mert nagyon rossz energia is. Aki ebben van, azt én nagyon-nagyon sajnálom, és én azt kívánom, hogy legyen hozzá erő, hogy ezen változtasson, mert ez nem jó. 1 hónapig se, nem, hogy még akár évekig. Lépünk is tovább, mert ez tényleg nem jó energia. Kívánom, hogy ereje legyen mindenkinek, aki ilyenben van, hogy változtasson rajta.
Ez a világ most, amiben léptünk és amiben élünk, a változásról szól, és a változás az nem feltétlen azt jelenti, hogy dobjunk ki mindent, de az sem jelenti, hogy a környezetünket kell megváltoztatni, hanem azt jelenti, hogy magunkban kell változnunk, és ha belül változik a világunk, akkor megváltozik a környezetünk is, és nem biztos, hogy úgy változik meg a környezetünk, hogy egyszerűen más lesz körülöttünk a ház, nem úgy változik meg, hogy ja, hogy eddig még egy lakott házban laktunk, és holnap reggel meg már palotába ébredek, de mi látjuk másképp a házat, amiben élünk. Tehát így, ilyen módon nyilvánul meg az, hogyha önmunkát csinálunk, és ez az önmunka az én értelmezésemben a teremtőhöz való ima. Ez az egyetlen, ami gyorsan gyorsan hat, és gyorsan tud emelni bennünket, és amikor nem a másik embernek a kis apró cseprő dolgaival vagyunk elfoglalva, hanem mindig azzal, hogy akkor segíts Istenem, és legyen meg a te akaratod, úgy segíts, ahogy szerinted jó, és én nem fogok beleszólni, hanem megvalósítom, amit hoz az élet, még ha nem tetszik akkor is. Mert aztán 3-4-5 lépés múlva kiderül, hogy az volt a lehető legjobb dolog, ami történt velem, ahogy én ezt most megint csak mondom. Na, és akkor megnézzük a másik kapcsolatot. Ők, hogyan alakul az ő kapcsolatuk, hogyan alakul az a kapcsolat, ahol ők nem élnek együtt. Érdekes mód itt látszik az, hogy itt nehézségek, problémák jönnek, félelmek, féltékenység. Itt azt mutatkozik, hogy csökken a hit bennük, a bizalom. Megnézzük ezt a tolvajt, hogy mi az itt. Mi az a tolvaj itt. Érdekes mód, ez is azt mutatja, hogy ennek a kapcsolatnak a stabilitása meginog, bár időnként helyreáll, időnként meg tényleg ilyen imbolygóvá válik. Na, megnézzük még a féltékenységet. Én azt hiszem, hogy leginkább a középső személy miatt lesz ez instabil, ez a kapcsolat, azért, mert ő újra és újra a meglévő kapcsolatát hozza elő, mert mi van akkor, ha, tehát, hogy itt túl sok az agyalás, kevés a hit, kevés a lélek, az utazásra kérnék szépen, hogy akkor konkrétan mire számíthatunk. Hát itt megint azt mutatják, hogy ha itt a középső személy nem tud átlépni a saját árnyékán, nem tudja megmódosítani a gondolatait, megváltoztatni, akkor hiába beszélnek ők találkozásról, hiába akarnak ők kommunikációs megújulást, mindig meg fogja akadályozni a középső személynek ez mondom így, hitetlensége, tehát az elbizonytalanodás, amit az előbb láttam. Ő neki van most itt ebben a kapcsolódásban nagy szerepe, amit például ugye okozhat az is, amit ott az előbb láttunk, hogy a másik kapcsolatban mutattak a lapok, hogy ott náluk nagyon nagy karmikus terhek vannak, és láttam már ilyet is, így asztrológiában is, hogy láttam már olyan középső szemét, akihez 5 visszahúzó erő kapcsolódik, 5, aki ez nehezítésként van ott. Egyértelműen látszik, hogy
hogy a középső személynek mi a feladata, és 5 erőt is oda tettek. Na ez van, amikor inkarnációra passzolni akarunk, és ezért mondom, hogy nem jó választás az, hogy majd akkor majd jobb lesz a mennyországban, mert nem feltétlenül lesz jobb. Ez nem ilyen emberi elgondolással működnek ott a dolgok, hanem ha mi valamilyen feladatra születünk, akkor lesz jobb, hogyha mi azt megoldjuk, és ahhoz viszont tudnunk kellene, hogy milyen feladatokra születünk, részfeladatokra és nagy feladatra is, úgyhogy ez nagyon-nagyon sok mindentől függ, de itt láthatóan erre a kapcsolatra is rányomja a bélyegét az a másik, mert az nagyon nehéz, úgy látszik. Úgy látszik, hogy ott nagyon nehéz feladat van mindkettőjüknek, a társnak is. Én nagyon sok erőt kívánok ehhez a kapcsolathoz is, meg a másikhoz is, mindenkinek, mind a 3 szereplőnek, mert ez most egy ilyen kirakás lett, hogy itt nagyon nehéz leckék vannak. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek. Nézzétek meg az előző videót is, ott is sok mindent mondtam erről, hogy mit lehet tenni, hogyan lehet könnyíteni rajta. Lesz a 23-án hétfőn este 6-kor az elengedés, és bármennyire bugyutának és gagyinak tűnik, én tudom, mert megtapasztalom, hogy én most is ezzel élek, ezzel a technikával is, amit ott mutatok, hogy hatásos, csak mint ahogy az is hatásos, hogy az hogy elfogadjuk a mindenség létezését, és azt, hogy konkrét feladatunk van, és akik ezt így már megteszik, azok tudják, hogy mennyivel könnyebb lesz az életünk, de hogyha csak ezt nézitek meg a videót, azért is hálás vagyok, és köszönöm, hogy itt vagytok, és nézitek, és lájkoljátok, és ha nem vagytok feliratkozva, akkor feliratkoztok. A kommenteket is köszönöm, és egyébként pedig, amíg nem találkozunk, mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!